Kontó. Értékelünk, mérlegelünk, elszámolunk. Beszélgetések Szilágyi Kittivel. Szerintem mindannyian érezzük ezt a nyomást, ezt az utolsó perces nyomást, és ugye ezért egyre többen kezdtek el az utóbbi időben kiállni, megszólalni, közéleti tevékenységeket felvállalni, hogy te ezt így hogy érzed a mindennapokban és a saját életedben? Hát az a helyzet, hogy én emlékszem, amikor, és én kimondom a Magyar Péter nevét a műsorban, emlékszem, hogy a civil pályámban ültem ugyanígy egy kerekasztalnál, amikor a Partizán interjú után pont én is sorra kerültem, és hát ugye ez egy ilyen értelmiségi társaság, mindig ugyanazt a gumicsontot rágva, bocsánat mindenkitől, és én voltam mindig egy kicsit az a rebellis, aki terepről hoz be témát, szóval egy kicsit így megborítja azt a szokásos egyensúlyt, a semmi osztásának egyensúlyát. És akkor is ezt mondtam, hogy én már akkor érzékeltem, hogy itt valamilyen változás történt. És nem csak azért, mert ennyien megnézték azt az interjút, hanem azért is, mert ahogy jártam különféle társadalmi csoportok között, ez jelentős téma volt. És úgy jelentős téma, hogy hát ugye ott elhangzottak ilyen nagyon erős mondatok, hogy egy néhány ezer ember és néhány család uralja ezt az országot. Egy csomó olyan mondat, amit mondjuk ellenzékiként, vagy aki kritikusan gondolkodott, otthon lehet megbeszélte az asztalnál, de annál kijjebb nem. És ez a ne féljetek felhívás is valami ilyesmi volt, hogy én ott elmondtam, bevallottam, hogy én tulajdonképpen rádöbbentem, hogy mi félünk. És én is, aki azért, hát én eléggé szókimondó embernek gondolom magam, nem szoktam a véleményemet véke alá rejteni, és hogy még én bennem is bennem volt az a szorongás, az a nyomás, amiről beszélsz, ami elnémította az embereket. És ott mondtam ennél az asztalnál, hogy én érzékem a változást. Mindenki mondta, hogy hát nem már, dehogy. És gondold el, hogy most ez evidencia. Igen. Tehát, hogy akkor tényleg értettem, hogy van ez a félelem, hogy úgyse fog megtörténni, úgyse lesz semmi. Hát már annyiszor gondoltuk, hogy átléptük azt a vörös vonalat, stb. És attól, hogy olyan mondatok hangoztak el, és ezt most sokan elemzik, és nem is akarok ebbe belemenni, egyszerűen lehetett érzékelni, hogy az emberek elkezdenek kimondani dolgokat, amiket addig nem mondtak ki. A piacon, autóba, ha még a munkahelyen nem is, de egyre olyan, inkább, tehát hogy mondjam, az otthonból kilépve. És ez mostanra szerintem nagyon erős a vágy, hogy változás legyen. És hát persze, borzasztóan erősödik a nyomás is. Hát nem akarok ilyen túl optimista lenni, de azt is látom, hogy az is megváltozott, ahogy ez a nyomás hat ránk. Hogy valahogy egyszerűen áttörte azt a határt, amiben ezt vissza lehetne fordítani, és szerintem kevésbé hatnak bizonyos dolgok. De hát ezt a Magyar Péter elleni, meg az egész Tisza mozgalom elleni fellépésnek a nem túl hatásossága is bizonyítja. Erre én úgy tudok rácsatlakozni, hogy ugye nálam ez a nyomás, ez a folyamatos nyomás itt a pedagógus pályám során, ugye ez pont arra sarkalt, hogy már egy évekkel ezelőtt ebben teljes apátiába így elkezdjek így nagyon hangosan így kiállni, és verni a tamtamot, ugye szakemberekkel közösen, és akkor hát ugye így találkoztunk először, és hát ugye végig az volt, hogy mentünk, csináltuk, pörgettük magunk előtt, és valahogy amikor tényleg a Péternek megvolt ez az interjúja, akkor olyan emberek kapták föl a fejüket, a saját baráti társaságomban is, a saját családomban is, akikre én nem gondoltam volna. Tehát, hogy az a rokonom, aki alapvetően évek óta nem ment el szavazni, most azt mondta, hogy esélyt fog adni,
A barátaim közül van, aki ezért maradt itthon, és hogy előzőleg semmilyen demonstrációval nem találkoztunk, de akkor ott volt március 15-én. És hogy tényleg az a munka, ami egyébként itt Budaörsön és nagyon sok helyen még így mozog a Tisza-szigetekkel, hogy ez a folyamatos önkéntes hálózatnak a növekedése, a Tisza-szigeteknek a számának a növekedése, az, hogy egyre erősebben vállalják fel az ügyeket, egyre több szakember lép ki és mondja el a problémákat, hogy valahogy ez az elhallgattatás, ez kezd így feloldódni. Hát nyilván az emberek erősítik egymást, tehát a kiállás erősíti a kiállást. És ez annak, aki az elejétől kezdve benne volt, mint te is, meg én is, különféle módokon, szerintem ezt nagyon érezzük, hogy először, amikor azt érzed, hogy magányos vagy ebbe, hogy hát te vagy az elsők között, hogy ez mekkora, nem tudom, egy sötét szakadékba ugrasz bele tulajdonképpen. Tehát meghozod ezt a nagyon kemény döntést. Nem egy kilépsz hát mondjuk én soha a komfortzónám nem volt, de hogy a nem létező komfortzónámból is még kilépve egy másik világba, és nyilván te is, mert azt kell mondanom, hogy az is komfortzóna volt, hogy hát demonstrál az ellenzék. Hát sajnos ezt a 15 éves ritmust fölvéve az ellenzék képtelen volt megújulni, és képtelen volt ebből a régiből, mindig a régiből a régi született, és most ez megváltozott. Nem a régiből születik új, hanem egy teljesen új születik valóban, haló poraiból mindennek. Tehát a némaságból hang születik, a passzivitásból aktivitás, és teljesen függetlenül attól, hogy ki milyen nézeteket vall, egy valódi ébredés, egy valódi mozgalom kezdődött el, és amikor ennyire organikus és szerves valami, amikor ennyire, akkor az egy ökoszisztéma, ott összekapcsolódnak dolgok. Tehát, hogy kellettek ezek az első ugrások, de már nem tudom te, hogy tapasztaltad, nekem az első ilyen kilépésemnél is nagyon sok megerősítés is érkezett olyanoktól, akik mondták, hogy ők biztos, hogy nem. És akkor ez a fokozat, amit mondtam, hogy nyilván te is érzékeled, hogy aztán ők is, aztán ők is, és aztán ők is. És hogy ez valahogy így növekszik, így árad valóban. Hát ugye én magam részéről ugye ezt úgy tapasztaltam, hogy teljes mértékig ugye pedagógusként ebben az oktatási mozgalommal ebből a valóságot, a gyerekek érdekeit próbáltuk így megmutatni, és hogy itt helyben is megvolt az, hogy emlékszem, hogy először csak a saját kis közösségemnek remegve, sírva mondtam el, hogy mi történik, és hogy utána ott álltam több tízezer ember előtt a Kossuth téren, és egyre többen voltak, egyre több civil szervezettel kapcsolódtunk össze, és próbáltuk így helyre tenni a dolgokat. A politikát teljesen, mármint a pártpolitikát kizárva ugye ezekből, mert valahogy így nem éreztük ebben a kapaszkodót, az erőt. És hogy én most ebben látom a változást, hogy eddig nem volt egy ilyen jellegű kapaszkodónk. Nem tudtunk így felvállalni olyan mélységben ügyeket. És ez lehet, hogy félelemből is fakadt, lehet, hogy az adott helyzetből is fakadt. Tehát annyira sok tényező volt, hogy igazából szerintem most jött el talán az a pillanat, és nagyon bízom benne, hogy el is érkezik majd, amikor meg tudjuk ezt az esélyt ragadni, és így össze tudunk zárni, és tényleg el tudunk indulni egy ilyen. Nagyon fontos, amit mondasz, az én magam kilépése is tulajdonképpen ez a folyamat, hogy civilként eljutsz egy határig. Ugye ti a bátor tanárok, mert ugye ez baromi nagy bátorság kellett, hogy valaki tulajdonképpen a munkája mellett, mert ugye láttuk, hogy mi volt annak a következménye sokaknál, hogy kiálljanak, de civilként. Igen. És én meg a terepen dolgozva civilként, mind a ketten, és ez a két világ, mindannyian azokért dolgoztunk, akiknek nincs hangja a politikában. Azokért a társadalmi ügyekért dolgoztunk, demonstrációval vagy terepen, amiket nem képviselt tettekkel a politika. És itt ezt ki kell mondanunk az ellenzékről, tehát lehet, hogy beszéltek róla, lehet, hogy próbálkoztak, de hát valóságban nem történt semmi az elmúlt 15 évben azon az oldalon sem. Nem volt igazi képviselete annak, amit mi terepen, az utcán, civilként, stb. Csináltunk.
És most eljött egy időszak, amikor egyszerűen nem lehet más csinálni, mert mivel nincs azon az oldalon senki, hogy mi léptünk arra az oldalra. Én még ennyi civil embert, ennyi szakembert, ennyi hétköznapi embert, nem hogy közpolitizálni, hanem szakpolitizálni, és a politikai térbe belépni nem láttam, mint ami most történik. Ez tudom, mit jelent, hogy megtisztítjuk a politikát tulajdonképpen. Egy kicsit csúnyán hangzik, mert nem volt... Tehát, hogy én nem szeretem mocskosnak tartani a politikát, de hogy minden esetre tehetetlen volt így, és most az elnyomó kormányzatról nem is beszélve, valami olyasmi történik, hogy hát nem sikerült itt egy jó együttműködést, vagy eredményeket elérni, hidakat akartunk építeni, hát akkor most átmegyünk a másik oldalra, a magunk által épített hídon, és megpróbáljuk onnan felépíteni ezeket a hidakat. És hogy valódi társadalmi reprezentáció, társadalmi ügyképviselet legyen a politika oldalán, azt valahogy most így teremtődik meg. Ez szerintem egy egészen különleges pillanata a történelemnek, ha sikerül. Hát én ebben bízok, hogy fog sikerülni, mert egyszerűen nagyon sok embernek nagyon sok munkája van ebben, és tényleg azok a szakemberek, azok az ilyen helyiek, akik így felvállalták ezeket az ügyeket, akik felvállalják azt, hogy igazából atrocitások érik őket így a mindennapokban, azért, mert ők valóban tesznek és tenni akarnak. Nem csak munkája, hanem kockázata. Hát igen. Nem is tudom, tétje van annak az egész. Folyamatosan, és hogy ebben az egyfolytában ilyen erősödő ilyen gyűlölet kampányban, meg cunamiban, ami így zúdol mindenkire rá, tehát hogy ebben így mégis egyre többen felvállalják, és hogy tényleg így látom azokat az embereket, ugye, akik a szakmában dolgoznak, akik tényleg olyanokkal dolgoznak, akik, ahogy mondtad is, hogy egyszerűen az ő hangjukat kell eljuttatni, az ő képviseletüket kell biztosítani, mert ez lenne egy dolga egy politikusnak, hogy képviseljen. És hogy ezt most tényleg szakemberek fogják megalapozni, és hogy olyan emberek, akik itt élnek közöttünk, szerintem valahogy ez az egésznek így talán így a szépsége, és ezért van ekkora ereje. Igen, és hogy ez nem személyekről szól, hanem az újról szól. Arról szól, hogy a régi személyek bármilyen jól is csinálták adott esetben a dolgokat, vagy bármennyire becsületesen, vagy morálisan rendben voltak, egyszerűen nem tudtak ebből a régiből kilépni. És az muszáj az új logika szerint újraértelmezni az egész politikát, és ez egyszerűen úgy néz ki, hogy a régiek nem tudják megtenni. Tehát ezért is van terepe annak, hogy azok kilépjenek, és azok a kezükbe vegyék a dolgokat, akik most már erre egyszerűen, nem tudom, erre a döntésre jutottak, hogy ezt meg kell tenniük. És szerintem, mondom, én rég, nem is tudom. Tehát nem is tudom, hogy a történelemben volt, de ehhez hasonló, hogy a magyar történelemben ekkora, ilyen típusú alulról építkező változás. Csak szerettek volna sokan. Hát ilyet. Igen, ugye ezzel megpróbáltuk ezt a rendszerváltást már egyszer. Igen, egyszer, igen. Vagy mondjuk 45 után semmi alulról építkező dolog nem történt. Tehát nem volt annak bázisa, amit akkor, és nem is arról szólt ez az egész szocializmus, meg kommunizmus, amiről szólt, vagy amiről beszéltek, vagy ami az ideológiában benne volt. És ez a nem ideológia alapú, hanem értékalapú és ügycentrikus politizálás, ez egy hatalmas nagy lehetőség ebben az országban, szerintem. És mondtad a gyűlölet cunamit. Igen. Ami szerintem ami ennél sokkal durvább, az a dezinformáció, a hazugság cunami. És ez nem is egy olyan történet, és szerintem ez teljesen új szintén, hogy ezzel a nagyon tiszta, nagyon ügycentrikus, nagyon újat hozó, nagyon organikus, alulról építkező politizálással szembe egy mindent összezavaró, káoszra törekvő ellenerő jelenik meg. És ez hát nem akarok ilyen világok harca magaslatokban menni, de tényleg ennek van egy ilyen tág világra terjeszthető, nem is tudom mi, szimbolikája, hogy már nem is az érdekes, hogy ebben a gyűlölet meg az agresszió hol van. Sokkal inkább az, hogy
hogy totálisan összezavarni a teret. Azt se tudod, ki vagy, azt se tudod, hol vagy, és azt se tudod, hogy ki a társad, vagy nem társad ebbe a történetbe. Hogy a legnagyobb hazugság ott van az igazság mellett, és nem tudod megkülönböztetni valójában, hogy melyik az igazság. És a zaj növelése itt az érdekes, még csak nem is az, hogy a hazugság igazság, hanem a zaj, ez a totális bizonytalanságban tartás. Ez szintén teljesen új dolog, és szerintem próbálja lesz ennek az egész nagyon szép történet. És a másik, ami szerintem így átkanyarodva egy kicsit, mert így mondtad az ügyeket, és talán egy olyan ügy van, ami minket a legjobban így összeköt, és az pedig a gyermekvédelem, de a gyerekek érdekeinek a képviselete. És ebben a helyzetben, ahol ekkora zaj van teremtve, ahol tényleg ugye ezek a dezinformációk folyamatosan jelen vannak, ahol így a rendszer nyomasztja nem csak a gyerekeket, hanem azokat is, ugye, akik értük dolgoznak, és hogy egyszerűen kénytelenek civil emberként nagyon sokan ugye felvállalni olyan állami feladatokat, amiket az államnak biztosítania kellene, mert hogy hiába vannak a gyerekek most ugye az államra rábízva, a legtöbbjüknek azért valljuk őszintén, hogy elvennénk az államtól is. Tehát, hogy nem jó szülővé vált. És hát bántalmazó szülővé vált. Igen, kimondottan. És hogy látod, tehát, hogy hogyan lehetne ezt megváltoztatni, hogy mik azok az alapvető pillérek, amiket úgy érzel, hogy tényleg muszáj arra fókuszálni, amivel egy kicsit fel lehet lélegezni, ami jó szülővé lehet tenni egy államot. Tágítsuk ki a kört szerintem. A gyermekvédelem nem csak az állami gondozó gyerekekről szól, hanem az szerintem, hogy úgy mondjam, a legszimbolikusabb terep, ahol egyébként nyugodtan és bátran azt lehet mondani, hogy általában így bánik az állam a leggyengébbekkel, akik a legkiszolgáltatottabb emberekkel, akik lehetnek a gyerekek, nagyon sokszor a gyerekek. A gyerekek mindig azok tulajdonképpen, hát hiszen ártatlanok, és tiszták, és egyszerűen önmagukban nem tudják megállni a helyüket, mert éhen halnak, és nem lesznek felnőttek, egészséges felnőttek, hogyha a felnőtt világ nem foglalkozik velük. És az, hogy az állam hogyan bánik általában az emberrel, a gyengébb emberrel, az itt sűrítetten, durván, tetten érhető. És ezt ki is kell szélesíteni. Azt is kell mondani, hogy amikor gyermekvédelemről beszélünk, akkor arról kell beszélnünk, hogy az állam a saját állampolgáraival, a leggyengébbektől kezdve végig hogyan bánik. Mert hogyha ebben van egy olyan állami felelősségvállalás, amiben ez nem egy elhanyagolt terület lesz, sőt, nem az abúzus, a kirekesztés és az erőszak jelenik meg ezeken a területeken. Mert most nézd meg, hogy bánik ez az állam a rokkantakkal, hogy bánik a hátrányos helyzetű fiatalok, emberekkel, szegregátum, a sajátos, tehát mindenki, aki gyengébb, az nem kap egy olyan hálót, egy olyan támogatást, egy olyan bíztatást, egy olyan képességtételt, egy olyan emberséget, ami hogyha hiányzik, akkor az állami gondozotti lét, az tényleg az a vége ennek a történetnek. Tehát ott az olyan, mint amivel most vált, egy vadászterületté vált. Tehát ahol a gyenge prédaként jelenik meg. Szerintem ez tökéletesen leírja, hogy hova jutottunk mi Magyarországon, és hogy ez az egész állami gépezet hova jutott. És hogy ezt nem hajlandó ezt bevallani. Tudod, ez olyan, mint amikor a szenvedélybeteg nem látja be a betegségét. Igen. Tehát ez önmagának is hazudik, nem látja be, addig nem fog tudni mit csinálni. Fülöp Attila nem néz oda, és nem azon dolgozik, hogy hülye videókat csináljunk tele konyhákról. Mindenki tudja, hogy felhívják ilyenkor az intézetet, és telerakják a kamrát. Nem tudom mi, ha egyáltalán egy intézetben mennek be. Igen, meg kifestik, meg rendet raknak, meg a vadszobában nem menjen be. Egészen nyilvánvaló, hogy nincs belátás. Nincs felvállalás, nincs felelősségvállalás azon a szinten sem. Mert mit kéne mondani? Azt kéne mondani, hogy gyerekek, nagy baj van, tényleg. Tényleg, ezt nem jól csináltuk. De hát rég nem erről szól az egész történet. Tehát hogy mit lehet ezzel kezdeni. Egyrészt föl kell ezt ismerni, hogy ez történik most. Másrészt ennek története van. Ugye azt szoktam mondani, hogy Ferge Zsuzsát idézve, hogy
rendszerváltás óta nincs társadalompolitikai víziója, sem a pártoknak, sem a kormányoknak, sem nekünk, embereknek. Mit értünk társadalompolitikai vízió előtt? Látjuk magunk előtt, hogy mit szeretnénk elvárni az államtól, milyen társadalmat szeretnénk, hogyan szeretnénk mi egymás mellett élni, például mit kezdenénk a gyerekekkel, hogyan támogatnánk a családokat. Ez a hétköznapi élettől az államigazgatásig kell egy ilyen vízió egy országban. Egy jóléti államot szeretnénk, ahol. És akkor felsoroljuk, hogy mit szeretnénk. Méltányos oktatás jut mindenkinek, és ezért ki kell állni a piacon, ki kell állni a országgyűlésbe, és ki kell állni szakemberként. Ez nem történt meg. 180 fokos fordulatok, meg ötletek, meg ilyen fragmentált elképzelések voltak. Voltak jó időszakok, például megszületett a gyermekvédelmi törvény, csak igen, hogy akkor mondjuk PC-zzük ki tényleg ezt a területet. 97-ben úgy született meg a gyermekvédelmi törvény, és a Kuslics Gábor ezt tanította is az egyetemen, hogy ez volt az egyik olyan törvény, amit olyan szépen és jól sikerült előkészíteni, hogy a parlamentben egyhangúan megszavazták. Mindegy, hogy milyen pártállású és milyen ideológiai emberek. Hát Istenem, hát így kell működni egy országnak. Tehát valami evidencia az az, hogy a gyerekeinknek valamilyen jót csináljunk, és ugye a gyermekvédelmi törvény azért csodálatos, én akkor találkoztam Herzog Máriával, az előkészítés előtti időben, ugye ő volt ennek az egyik ilyen emblematikus alakja, máig egyébként, hogy van az alapellátás, tehát megszületik egy gyerek, minden gyerekről beszéljünk, amikor gyermekvédelemről beszélünk. És van akkor a szakellátás, amikor azokról a gyerekekről, akik valamilyen kiemelt módon támogatásra szorulnak, és aztán van a rehabilitáció, a visszagondozás, stb. Tehát a felnőtté válás egyengetése tulajdonképpen a gyerek felnőtté válás, és mindegyik területen, mindenhol fontos. Tehát tulajdonképpen, ha az állam munkáját, vagy intézmény ellátórendszerét úgy építenénk fel, van helyetet, így építettük fel, hogy nézzük meg, hogy megszületik egy gyerek és felnő, milyen szolgáltatások szükségesek, és azokat hogy kell egymáshoz hangolni, hogy az a gyerek biztonság. A védőnői hálózattól a szociális ellátást, attól függően, hogy a gyerek hova születik, és milyen szükségleteket hoz be, egyéni szükségletek, speciális nevelési igény, ami egyébként abszolút integrált módon. Szóval hogy sokkal tágabb ez a történet, és akkor ez valahogy eljutott az ország törvényről, mindenki egyszer egy ilyen szintén, ez egy emblematikus időszaknak gondolom ezt a 97-es törvényt. Még annyit szeretnék ezzel kapcsolatban mondani, hogy nekem az ilyen élettörténeti aspektusom, hogy egyébként akkor pont a Záróra című műsor, Mévis című beszélgetős műsorokat szerkesztettem, meg értelmiségi műsorokat, és volt egy nagy ombudsmani vizsgálat, megelőzte, tehát ebben az előkészítő folyamatban volt, fölmérték, átvilágították, nagyon helyesen így kell kezdeni, így fogja a Tisza kormány is kezdeni, átvilágítja az összes intézményt. Mi a probléma, mi a helyzet, és én, hát sajnos vagy nem sajnos, én részt vettem ebbe, vagy láttam ezt a munkát, kamerával követtem ezt a munkát. Dráma volt már akkor is. Dráma. Tehát amit megörököltünk a szocializmusból, és ahogy itt ezek a hatalmas mamut intézmények működtek, és ahogy ez az egész eljárás, már akkor is bőven lehetett rajta dolgozni, hogy jobb legyen. És a 97-esben meg tehát az átvilágításban egy szakmai átgondolású reform született, ami mind arról szólt, hogy hogyan lehet integráltan, nem a kiemelés, az tulajdonképpen a legutolsó pillanatban történjen meg, tehát hogyan kell a családot úgy támogatni, hogy ez a legutolsó pillanat legyen. A legdrámaibb helyzetekben, a szenvedélybetegségtől kezdve, tehát a legdrámaibb helyzetekben is a családot kell először támogatni, és hogyha mégis oda kerülne a sor, hogy ki kell emelni valakit, akkor viszont azt hogyan tesszük meg, hogy minél kevésbé sérüljön mindenki, minél nagyobb védelmet kapjon a gyerek, és hogy hogyan tud a gyerek mégis egy integrált és családias környezetben maradni. Nevelőszülői hálózat, lakásotthonok, amik nem elzárva a külvilágtól, hanem valahogy, tehát hogy a társadalom szövetébe maradjanak a gyerekek. És hát ezt meg kellett volna valósítani, és ilyenkor szokott a probléma lenni egyébként, tehát ezt a legnehezebb, hogy ezt hogyan lehet megvalósítani, és aztán nem volt erre, mert nem volt társadalompolitikai fundamentum, amire ez épült volna.
és nem volt társadalom. És akkor kérdésed, hogy lehet megcsinálni. Hát egyrészt át kell világítani a helyzetet, másrészt vissza kell térni a jó megoldásokra, újra kell kezdeni. Nem szégyen egy csomó mindent fölépíteni. És ami nagyon-nagyon fontos, hogy katalizálni azt a társadalompolitikai víziót, ezt, ami ebből a mozgalomból születik, milyen országot. Végig állandóan erről beszélünk, ez a lényege a közpolitizálásunknak, hogy arról beszélünk, hogy milyen országot szeretnénk. Ezt a dolgot fenntartani. Ezért szoktam azt mondani, hogy a Tisza-szigetek nem csak a bölcsői egy újjászülető nemzetnek, hanem majd a jövőben a garanciái is. Ez a fajta társadalmi aktivitás szükséges ahhoz, hogy jobbá válhassanak a dolgok, és ne csak álmodozzunk róla. Igen, tehát, hogy amit így mondtál, én itt tényleg azzal tudom ezt így kicsit ilyen ellentétbe állítani, és ez folyamatosan ott lüktet így a mindennapokban, hogy van egy olyan kormányunk, aki családbarátnak mondja magát, és hogy különböző kedvezményeket osztogat, mert ez nagyjából így működik, és mégis azt veszük észre, hogy hagyja magára ténylegesen a családokat. Tehát, hogy valóban hogyan rekeszti ki őket, hogy valóban hogyan öröklődnek generációkon át ugye ezek a szegénységi mintázatok, ugye erről te is nagyon sokat szoktál így beszélni, és hogy azok a jó gyakorlatok, amik már megszülettek, az a jó alap, például ugye a 97-es gyermekvédelmi törvény is, hogy azokat hogy veszi így semmibe, és igazából, tehát, hogy ha arra fókuszálna, hogy ez betartassa, és hogy ez be legyen tartva, és mindemellett tényleg megpróbált volna bevonni sok-sok embert, akkor ez a folyamat el tudott volna indulni. De hogy itt nem erről van sajnos szó. És hogy kihullanak a gyerekek a rendszer résein, és egyszerűen nem tudnak, ugye, amit mondtál is, szerintem ez olyan szép volt, hogy a társadalom szövetébe megmaradni, mert hogy minthogyha kilökné magából folyamatosan. Mert a társadalom képtelen megoldani olyan dolgokat, a civilek képtelenek, ami ennél sokkal nagyobb feladat. Igen. Tehát az a heroikus küzdelem, amit civilek, hogy ebbe a szövetbe bent tartsák a gyerekeket, hát figyelj, mi, most nem mondom, hogy melyik, mert nehogy bajba kerüljenek, felhívott egy barátom, aki speciális, ez nagyon fontos, hogy vannak ezek a speciális csoportok a nevelőotthonokban, ahol egymásra pakolnak mindenféle mentális és egyéb betegséggel küzdő gyerekeket, amúgy is traumatizált gyerekek, és nincs semmilyen ellátás. Tehát kihívják az őrjöngő gyerekre a mentőt, beviszik, másnap kirakják belgyógyszerezve, és az egész, és akkor ott van a pedagógus, jó esetben még egy pedagógus nevelő, az én esetemben arról van szó, aki egymaga főz, mos, takarít, próbál helytállni 7 ilyen nagyon komoly foglalkozást, egyesével kéne melléjük embert állítani a gyerekeknek, nem is egyet, nem biztos, hogy egyet, hanem több szakemberrel konzultálva. És egyszerűen én csodálom, hogy egyszerűen életben maradnak, de most tényleg mindenféle túlzás nélkül, és tudod, mit kértek, hogy mit vigyünk? Dobozokat, meg lábasokat a főzéshez. A dobozokat nyilván, hogy elpakolják a kaját, és kanalat, meg lábast. Tehát még csak nem is, hogy a gyerekeknek ruhát, vagy élelmiszert, vagy nem tudom, ilyen alap, jó, hogy nem WC papír. Hát szerintem azt is. És akkor vittünk be bokzsákot. Kórusba köszönték meg a gyerekek, érted? Mert hogy az alapszint, az tényleg alapszint, és az még nagyon-nagyon kevés az emberi fejlődés, ez a Maslowi piramishoz, az alap, amitől te embernek érzed magad, akár gyereknek is, és visszakapod a gyermek lét jogát, hogy gyerek lehess, az a játék, az az alkotás, azok a magasabb rendű foglalatosságok, amitől te ember vagy, amitől te nem egy tárgy vagy. Hát amiben fel tudják fedezni önmagukat. Hát amiben önmaguk áll, ami az emberség, az emberhez méltó életnek az alapja. Hát ez nem adott, sőt, mondom, tehát hogy amit itt már mondtuk, hogy ez egy bántalmazó rendszer. Onnan kezdted, hogy családbarát kormány és különféle kedvezmények. És kedvezményekkel nincs baj. Tehát, hogy persze, támogassuk az anyákat, hogy több pénzük legyen, és ismerjük el. Tehát szerintem ez égvilágon semmi probléma nincs. Egy nagy probléma van, ha nem az a szándék. Igen. És 15 év után, egyébként pont a Péter kilépésével, szerintem arra kellett könyörtelenül magunknak
rádöbbenni, és arra kell könyörtelenül ezzel szembenézni, hogy mentegethetjük ezt a kormányt, csak hogy itt ennek a kormánynak az a szándéka, hogy a saját érdekeit és anyagi érdekeit, semmi más. A hatalom és a pénz. És ezt így ki kell mondani, amit vissza kell fejteni, hogy ha ez a szándék, akkor minden más hatalomtechnikai eszköz. Akkor te egy tárgy vagy, akkor a gyerek egy tárgy, akkor a család egy tárgy. Egy manipulációs folyamatnak csak egy sakkfigura. És akkor hát tulajdonképpen a társadalompolitika maga ha ezt társadalompolitikának lehet nevezni, nyilván nem. De akkor maga a társadalom egy eszköz, tárgy, egy játszmában. És ebből muszáj kiszállni, ebből mi fel leszünk számolva, ebből mi nem számítunk emberek. A család se, aki kap most valamilyen kedvezményt. Mert mit kellene tenni ehelyett? Valós szükségletekre kell különféle, nem egyszerű intézményeket, ellátórendszert, szakmai alapon átgondolt struktúrákat, rendszer szintű változásokat kezdeményezni és eredményezni. Az nem program, hogy adok neked is 5 forintot, meg neked is. Ja, és pláne most ebben ne is megyünk bele, hogy itt ráadásul az egész még meg van csavarva, mert itt igazából ki vannak játszva egymással az emberek, és meg van osztva a társadalom. Tehát, hogy egyszerűen ezzel szembesülni kell, és ennek véget kell vetni, mert ez nem fog megváltozni. Ezt teljes mértékig így gondolom, hogy egyszerűen szerintem szükség van arra, hogy felismerjük azt, hogy itt nem mi számítunk, és hogy nem a gyerekek számítanak, és hogy ez ténylegesen egy annyira mélységesen rossz pillanat volt, még az én életemben is, hogy így pörgettem, hogy majd jobb lesz, majd jobb lesz, majd jobb lesz, és amikor rá kellett jönnöm, és hogy nem érdekli őket, és hogy nem érdekli őket, hogy mi van a gyerekekkel, mi van velünk, szakemberekkel, mi van egyébként bárkivel, én akkor döntöttem el, hogy hát akkor én most itt mindent megteszek azért, hogy egy változást tudjunk elindítani, és hogy akkor tanulok, akkor elmélyedek a gyermekvédelemtől kezdve ugye az oktatáspolitikán át nagyon-nagyon sok mindenben, és hogy ha tudok, akkor bármiben segítek, és mert itt most változásra van szükség. És nem csak azért, mert hogy nekünk jobb legyen, hanem leginkább azért, hogy a gyerekeknek. Igen, és még egy, hogy a fogalmak nagyon fontosak, hogy ahhoz, hogy változás legyen, egyébként most mondok egy nagyon érdekes paradoxont. Rogers, amikor a fejlődésről beszél, hogy hogyan, azt mondja, hogy el kell fogadnod azt, ami van. Tehát a szembenézéshez el kell fogadnod. Ez van. Ez a kormány ennyit tud, ezt akarja. Ezt el kell fogadni. És ebből születik a változás. Hogy ez viszont, ebből én nem akarok. Ebben én nem akarok részt venni. Ehhez én nem akarok asszisztálni. Te sem akarsz óvónőként asszisztálni, és én sem akarok a Van Helyetben asszisztálni. Hogy nekem majd le kelljen gyerekeknek azt mondani, hogy hát sajnos nem fértek be ebbe a rendszerbe, amit mi építünk. Hát mi nem egy egy tehetséggondozó szerencsebirodalmat akartunk, hogy a kiváltságosok, akikre ez vagy az, vagy valahogy bejutnak. Nem, mi egy rendszert építettünk föl, ami modellje annak, hogy hogyan kell a nagy társadalmi rendszereket átalakítani. Hogyan kell ezt integrálni, ezek jelenjenek meg a családsegítésbe, ez a logika jelenjen meg a oktatásba, mert minden gyereknek méltó gyerekkor kell, minőségi oktatás kell, és ezeket nagy ellátórendszerek oldják meg, nem kis párhuzamos szolgáltatások. És abban a pillanatban, akkor kiderült, hogy ez nem egy minta lesz, nem egy modell lesz, hanem hát jó, hogy vagytok, aztán majd legyetek valahogy, ahogy akartok, és nekem már nem mondhattam azt, hogy minden gyerek megkapja, mert nem kapta meg. Mert nem tudom beengedni ezt a gyereket, mert 141 gyerekre van forrásunk. Tehát ez tarthatatlan. Amikor sírva jönnek a gyerekek, és látod, hogy ott vannak a nyomornegyedbe. És tudod, hogy milyen lenne, ha nem ott lennének. Mert komolyan nem sok mindentől nagyon hatalmasan meg tud fordulni az ember élete. Támogató környezettől, az erősségekre odafigyelő szakmai légkörtől, abban, hogy előre juthass, és kibontakozhass, ami benne van. Hát most nem mondok olyan sokat, tehát így kéne működni az oktatásnak, nem? Igen, tehát ez egy teljesen természetes dolog.
Én gondolom, és főleg tehát, hogy azért, mert én így óvodapedagógusként kimondottan ugye ezekben a preventív folyamatokban veszek részt. Tehát hogyan kell egy alapot megteremteni ahhoz, hogy későbbiekben erre meg lehessen építkezni. Bizony. Hogyan kell együttműködni a jelzőrendszer több tagjával, hogyan kell a családoknak... Együtt dolgozni. Igen. Ez a jelzőrendszer is milyen... Hogy ja, én jeleztem, nem, ez az integráció. Nem, hát beszélni, kapcsolódni, párbeszédet kialakítani a védőnővel, a helyi gyermekjóléti szolgálattal, a házi orvosokkal. Igen, és hát ott vagyunk, hogy tényleg, és a legfontosabb eleme az a család ennek az egész szövetnek, hogy igen, őket hogy tudod megsegíteni. És amikor keresed a kapaszkodókat, és igazából ehhez nem adnak, hanem csak azt látod, hogy hogy hullanak ki ebből a gyerekek, hogy amikor elkezdesz tényleg így előre menni és így dolgozni, és hogy hányan írnak, hogy segíts, próbálj meg, mert itt bántalmaznak, itt nem tudok, és nem jutok előrébb. És kiderül, hogy ott vagy hagyva, és neked kell majd nemet mondani XY-nak, mert már nem fogod tudni a saját privát életedbe ezt a nem? Tehát, hogy ez szörnyű. Igen, és akkor ezek azok a pillanatok szerintem, amikor így az ember így rájön, hogy ez a rendszer ez ilyen, és hogy ezen akkor most változtatni kell. És akkor szerintem ez is változtassunk. Dolgozzunk, így van. És akkor legyen ez most az zárszónk, hogy jó. Akkor mi dolgozunk tovább. Így van. Köszönöm. Én is köszönöm.